Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! A mai videónkban egy 10 perc alatt összeállítható kevert sütemény készítését mutatjuk be. Ugyanúgy, mint a bögrés süteményeknél, itt sem kell méregetnünk, a kefíres pohár lesz a mérőeszközünk. A tészta tetejére pedig kedvünk vagy lehetőségünk szerint bármilyen gyümölcsöt választhatunk. Mi most sárga barackkal fogjuk elkészíteni. A tésztához szükségünk lesz lisztre, cukorra, olajra, egy pici sóra, sütőporra, kefirre, 2 tojásra, és ahogy mondtuk, ezzel a pohárral mérjük ki a mennyiségeket. A kefirt kikanalazzuk egy kis tálba, majd a pohárkát előblítjük és szárazra töröljük, hogy a következő anyagok, amiket majd mérünk vele, ne tapadjanak hozzá. Először a kristálycukrot mérjük ki, 1 pohárkányira lesz szükségünk. Beleöntjük a kristálycukrot egy keverőtálba, hozzáütünk 2 egész tojást, és egy habverővel krémesre keverjük. Aki nem friss tojással dolgozik, először inkább üsse fel egy külön kis tálba, nehogy gond legyen. Mi itt a gyorsaságra és egyszerűségre törekedtünk, de készíthető úgy is, hogy csak a sárgáját keverjük ki a cukorral, és a külön felvert fehérjehabot a legvégén forgatjuk bele óvatosan. Ha a cukrot és a tojást összedolgoztuk, jöhet bele fél pohárnyi olaj. A pohárban ez egy picit kevesebb, nekünk ez a mennyiség vált be, a felénél többet azért nem javaslunk. 1 perc alatt ezzel az olajjal is összedolgozzuk. Mehet a kefir is, ezzel is villámgyorsan összekeverjük. Kitörölgetjük az olajos poharat, és mérhetjük is a lisztet, 2 pohárkányra lesz szükségünk. Hozzászórjuk az 1 tasak sütőport, ha egy pici marad vissza, az sem baj, mert ez nem olyan nagy lisztmennyiség, és kap egy pici sót is. A lisztet és a sütőport egy kanállal összekeverjük. A nedves hozzávalók után jöhet a száraz, azért, hogy a tészta majd ne legyen csomós, a sütőporos lisztet több részletben adagolva szitáljuk át. Az átszitált lisztet folyamatosan dolgozzuk bele a habverővel a tésztába. Miután az összes liszt belekerült, a piskótáihoz hasonló tésztát kapunk. Jöhetnek a megmosott, felezett sárga barackok, ezeket mi nagyobb kockára vágva fogjuk majd a tészta tetejére szórni. Egy nem túl nagy tepsit már kibéleltünk sütőpapírral, ez nekünk 23x28 cm-es, és ebbe csurgatjuk bele a masszát. Egy kis egyengetést követően rápakoljuk a friss gyümölcsöket. Aki szeretné, rakhatja bővebben is a gyümölcsöket, mi nem akartuk túltömni a tésztát, és még terveink is voltak a maradék kockázott sárga barackkal. Mehet a 200 fokra előmelegített sütőbe.
20 perc után 190 fokra vettük vissza, így összesen fél óra kellett neki. Amíg hűlt a tészta, a maradék barackot egy kis fazékban, kevés vízzel, cukorral felrottyantottam, ez néhány percet vett igénybe, ezt fogjuk majd a sütemény mellé tálalni. Ezt nem kötelező megcsinálni, de a kihűlt sütemény mellé nagyon jól áll az édes, meleg, szirupos barack. A kihűlt sütemény alól óvatosan kivesszük a sütőpapírt, és jöhet is a szeletelés. A sütemények tetejét porcukrozzuk, és mi még hozzátálaljuk a langyos sárga barackot. Ha tetszett a videó, ne habozzatok megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne feledjétek, ketten főzni jó! Sziasztok!